Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek. Ebben az epizódban egy nézőmnek az államkontrollerét építjük majd össze. Itt láthatjátok, első körben kapott egy TMR szettet, természetesen Gulikit 720-at, cserélhető kupakokkal, kereszthornyosan állítható feszességű analóg karokkal. Már bemutattam a csatornán, ha érdekel, nézzétek meg nyugodtan. A face gombok mind egérklikkes megoldással vannak, ugye az Extreme Rate Face Click kit lett beépítve, ha meghallgatjátok, minden gomb nagyon rövid úttal rendelkezik, nagyon jó visszajelzéssel, és a tökéletes egérklikkes megoldással. Ha megfordítjuk hátul, egyből elénk tárul az Extreme Rate Spark Kithez hasonló kinézet, viszont itt az OLED kijelző nincs itt középre orientálva, viszont az összes tulajdonság az ugyanúgy elérhető, programozható, mindjárt adok neki egy kis áramot, tehát programozható 4 profilú markolatgombok, az adaptív ravaszokat retesz megoldással, egérklikkes rövid utasra megváltoztató retesz mechanizmus, és ugye visszaállítjuk, akkor visszakapjuk a standard adaptív ravaszt, és ugye a hátsó gombokra bármi ráprogramozható, ha szeretnéd, konkrétan még az érintőpad lenyomása is ráprogramozható a hátsó gombokra, ugye 4 markolatgombban. Ez a szett, ami beépítésre került, ez az Extreme Rate Rise 4 Plus Max megoldás. Ha te is szeretnél ilyet, a leírásban megtalálod az elérhetőségét a terméknek, ha az Ursus Fix kuponkódot használod, akkor pedig 10% kedvezményt kapsz, és ezzel a csatornát is támogatod, amit nagyon szépen megköszönök. Ha te is szeretnél hasonlót, de mégsem szeretnéd beépíteni, akkor pedig keresd meg bizalommal. Ami ebbe a kontrollerbe került, azt mindet a megrendelő válogatta össze, ő is vásárolta meg, és nekem már csak kompletten összeszerelése küldte el. Ezen felül kapott még egy teljesen új akkumulátort, így már teljesen tökéletes lehet a játékélmény. Ha érdekel titeket, hogy hogyan zajlott az összeépítés, akkor tartsatok velem a videó további részében. Előkészültem a Face Click Kit beépítésére, ugye a tulajdonossal megegyezve teljes szétszereléses tisztítást is csináltunk, hogyha már ennyire megbontottuk magát a kontrollert. Ugye ehhez az kell, hogy kiszereltem az érintőpedet, mindenhol körbe kitakarítottam, ahol csak bármilyen porkhoz, bármi be tudott hatolni, azt kitisztítottam, és akkor most összerakom a gombokat, és megmutatom, hogy mit is tartalmaz az a kit. No. A gombokat nem tudod rossz helyre visszarakni, mert adja magát, csak oda lehet bepattintani, ahova való. És ennek így kell kinéznie. A kit ugye így dobozban érkezik, kibontás után elénk tárul a komplet szett. Amire nekünk szükségünk lesz ebből a szettből, az ugye összesen 4 darab gumit adnak hozzá, ebből 2-re van szükségünk, illetve ami még kell ehhez a beavatkozáshoz, az maga az egérklikkes mechanika. Ő lenne az. Ha megnézitek, akkor ugye itt találhatók rajta ugye a gombokat helyettesítő egérklikkes mikrokapcsolók. Jó, igazából ebből a szetből nekünk most azért nem lesz másra szükségünk, mert a másik Extreme Rate Kit tartalmaz mindent, amit csak kellhet. Ezért ezt most így elrakom, ez megy vissza a tulajdonosnak, és akkor megmutatom magát a beépítést. Tehát első körben a megfelelő helyre felrakjuk ezeket a gumialátéteket, ezzel előkészítve az előlapot az új mechanikának a fogadására. Ennek gyönyörűen passzolnia kell, beillesztjük a másikat is, magát ezt a megoldást. Ennek így kell kinéznie, ahogy látjátok, mindenhol a fülek bepattantak a helyükre, és rá kell hajtani erre a felületre. Viszont, mielőtt ráhajtom, minimális érintkező sprayt ki fogok juttatni erre a kis műanyag lapra.
Ez egy sima, egyszerű elektronikában használható érintkező spray, és egy fülpiszkáló segítségével a gyári felületet lekezelem. Az Extreme Rate felületét nem szükséges, igazából aranyozott, biztosan nem lesz vele probléma, semmi korrózió, és így megelőzhetjük a jövőbeli kellemetlenségeket. Ráhajtom, ennek tökéletesen illeszkednie kell a helyére, amennyiben nem, akkor igazítsunk rajta egy picit. Ajánlatos ehhez a munka, az egy nagyon pici körmöt hagyni, és sajnos pont tegnap vágtam le. Jó, így is fog menni, tökéletes, és így van beépítve. Oké. Ugye el lett tisztítva, be lettek építve ugye az új átadó felületek, és akkor most összeépítjük. Ezt követően pedig következik a régi analóg modulok kiszerelése. Ugye itt a cél nem csak az upgrade, hanem hogy jövőben ne drifteljen, ne legyen semmi probléma vele, ezért egy mágneses elven működő TMR-es analógot fogok beépíteni ebbe a kontrollerbe. Kiszerelésre kerültek a gyári kupakok, gyári analógok, furatokat kitisztítottam, és akkor most érkezhet a GuliKit 720. Ugye itt van maga a szerszám, amivel lehet állítani a feszességet, illetve itt vannak a cserekupakok. Beépítésre került az új TMR, ezzel már állítható feszességünk lesz, mágneses elven működő megoldás, ami biztosan nem fog driftelni a jövőben. Jó, most jön az Extreme Rate kit, ugye itt látjátok, hogy ilyen szárnyszerű megoldásokat fog kapni ezzel a markolatra. A kit ugyebár legfontosabb ugye tartalmaz egy összeszerelési útmutatót QR kóddal, van egy hátlapunk, aminél ugye a retesz funkcióval tudod állítani a ravasznak a klikkes vagy adaptív megoldását. A beépítéshez szükséges kétoldalú ragasztók és elektronika. A beépítéshez szükséges csatlakozó board és a szalagátvezetők. A csavarok és pár szerszám. A reteszelő mechanika. A fém, nagyon jó minőségű markolatgombok, és a markolatgombhoz a megfelelő rögzítők. Jó, ez fog most következni. Első körben az alaplapra fel kell szerelnem az elektronikát. Akkor, ahogy az Extreme Rate Spark kitbe is, itt is ugyanúgy be kell kötni az L3 és az R3-nak a érzékelésére szükséges szalagátvezető. Ugye itt nagyon jól mutatják a feliratok, hogy az R3 lábra itt kell ráforrasztani, itt ugye a GND lábra kell ráforrasztani. A sárga, a fekete és a piros vezetékek azok maradnak a saját helyükön, viszont a zöldet rá kell kötni az RMO, illetve az LMO pedre. Ezt követően az összes olyan pontot, ahol aranyozott a ped, ott be kell kötni a helyére, igazából ez a két olyan pont van, és ennyi, ugye felhajtjuk ide. Rákerült az érintőpednek a kijelző, vagy a szalagátvezetőjére ez az extra csatlakozó, illetve beépítésre került maga a csatlakozó board, ugye, ami az összes csatlakozót magában fogja foglalni. Most kerül majd beépítésre maga az akkumulátortálca, illetve ugye ez az új akkumulátor, amit a tulajdonos választott. Tehát beépítésre került az új akkumulátor, nagyon jó, könnyen szerelhető akkumulátor, nagyon lágyak neki a vezetékei, ugye az szokott nehézség lenne, hogy ide beforgatni, ugye bekerültek a távtartók az alaplapra, beragasztásra kerültek, a csatlakozókat, amik jelenleg elkészültek, azokat összeraktam, ugye mindent összepattintottam, és ez így most egybe félre kerül. És most a hátlapot fogom összeállítani, ugye a hátlap meg fogja kapni a reteszelő mechanikát, illetve a gombokat kell összeszerelni.
Összeépítése került a reteszelő mechanika. Ugye ez az, ami majd fogja az adaptív ravaszt az egérklikkes variációra megváltoztatni, és beépítése került a K1 és a K2 markolat gomb, ugye ezek lesznek majd a programozható gombok, erről az oldalról pedig így néz ki, és akkor itt haladunk tovább. Most jött el a legjobb rész, házasításra kerül a hátlap az előlappal, bekerült a hátlapi csatlakozóba a szalagkábel, illetve leragasztásra kerültek a csatlakozók, hogy még véletlenül se legyen velük semmi probléma, és jöhet az összeillesztés. Tökéletesen kell neki illeszkednie, ha valamiért nem illeszkedik jól, akkor valamit elrontottál az összeszerelés során. Jó, beépítésre került az elektronika, a K1 és a K2 gombok most már hallhatóan működnek, és akkor itt haladunk tovább. K3 és a K4 gomboknak a beépítése és a funkciógombnak a beszerelése következik, viszont hogyha megnézitek, akkor ennek a fém gomboknak, ezeknek van egy bizonyos hangjuk, és ezeknek a csillapítására mellékel a gyártó ilyen speciális alátét, hangcsillapító alátéteket, ezeket a megadott pontokba beragasztva meg lehet szüntetni ezt az érdekes fémes hangot mozgatás közben. Ezt fogom most megcsinálni. Jó, ennek így kell kinéznie. Természetesen a fémes hangot teljesen nem fogja megszüntetni, igazából fém gombokról van szó, ezért is választjuk ezt, mert masszív fémek, szóval hangja az van, minimális van, ha megnézitek, megrázom, de sokat tompít rajta maga ez a hangcsillapítás. Összeállításra is került, hibátlanul működik minden gomb, reteszelő, a funkciógombok tökéletesen működnek, ezeket leteszteltem, így tudsz a profilok között váltani, minden szín egy másik profil, és igazából szemből itt innen látszik beépítve a TMR, nagyon jó fogása van, gumírozott markolat, fém gombok, igazi prémium érzetet kelt, szerintem nagyon örülni fog neki a tulaj. Írd meg róla a véleményed te is a kommentekben. Ha tetszett ez az epizód, akkor lájkoljátok, ha bármi kérdésetek van, nyugodtan tegyétek fel a komment szekcióban. Ha feliratkoztok, azt továbbra is nagyon szépen megköszönöm, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!